Sziasztok, Pázmány Laci vagyok. Milyen hely a budapesti piarista gimnázium? Ezt a kérdést tettük fel az utca embereinek. Gyertek és tartsatok velünk! Jaj, ne ilyen bonyolult kérdéseket, de nem. Ez egy egyházi valami gondolom, hogy piaristák, nem? It's alright. Add nekem, én most nekem interjút adni. Milyen hely a piarista gimnázium? Én annyit tudok, hogy egy kolléganőmnek a fia járt oda, és most hát valahol kultúrdom a felsőfokú végzettséget. A hatalékos hitnek a erősítése, de emellett a tárgyi tudást is átadják. Hát ez egy elég szép hely, jó helyen van. Jó hely, rossz hely. Jó hely. Igen. Egyszer csak voltam ott, de nagyon szimpatikusnak. Nagyon jól arányban a tudás, a hit, a közösségi életnek az átadása, az összetartozásnak az erősítése, ez mind-mind egybe van. Jóba találok, barátságosak, és nem kell azért annyira széttanulnod magadat, az is jól van. Igen, szigorú, mert nagyon szigorú elvég. Meg egyébként úgy olvastam, és egyébként elég jó helyen áll én statisztikák szempontjából. Ami talán legfontosabbnak ki tudnék emelni, amit a volt piaristás növendékektől tudok, hogy a kapcsolatrendszer a felnőtt korban az úgy tartós marad. Tehát a barátság, és hogy kapcsolatban maradnak egymással. Aki ott végez, az biztos fölveszik az egyetemre. Milyen fiúk járnak oda? Nem tudom, nincsen sok ismerősöm annál, de főleg katolikusak. Nem hiszitek el, amit láttatok? Gyertek és győződjetek meg róla! December 1. szombat 15:00. Találkozunk itt a Piarista utca 1-ben. A nagymamámnak szívesen mondanám, hogy az ő idejében is volt már ez az iskola, és ha fiú lett volna, akkor ő is idejött volna.